Ebben a futamban úszik az a két úszó, aki a végső elszámolásnál is ott lehet az érmek körül. Négyes pályán Gyurta Dániel, a jövő teória úszója. Jelölők 29-23-ban a legjobb volt az egész mezőnyben, illetve az ötös pályán a pécsiek versenyzője Pinochet Gábor, aki 29-35-et teljesített. Ő is a magyar bajnoki dobogó. 5 méterrel a cél előtt vagyunk. Gyurta Dániel a 4-es pályán megnyerte a futamot, 29 másodperc alatt,